Na, sziasztok, drágáim, podcast 3. Nagyon sokan kérdeztétek, hogy milyen a ruhatáram. Hát őszintén megmondom nektek, hogy mivel nagyon-nagyon sokat öltözködök itt az üzletbe, hogy bemutassam nektek ezeket a termékeket, ezért én már nem nagyon szeretek öltözködni. Szeretem a szép ruhákat, de már hát hogy nektek mindent bemutassak, majdnem mindent fel is kell vennem, és általában sportosan öltözködöm, vagy pedig megmutatom most is, mi van rajtam. Most például felvettem ezt a laza kis ruhát, ugye a kiegészítőkkel tudok játszani, ezt a ruhát lehet fehér kiegészítőkkel, piros kiegészítőkkel, reggel csak belebújok, és már tudok is jönni. Most összefogtam a hajam, mert már festésre vár, de most nem volt időm elmenni. Úgyhogy igazából nekem a ruhatáram ilyen egyszerű, sportos ruhákból áll össze, és hát ennyi tulajdonképpen. Ugye sokan megszóltok, amikor felvesztek egy ruhát a podcast vagy a komment szekcióba, hogy ez már nem illik nekem. Hát nem is járok úgy. Ne gondoljátok, hogy amit én bemutatok nektek, én azt fölveszem, és abba kimegyek mindenbe az utcára. Nem, mert ugye azért a koromnál fogva már van egy öltözködési etikett, amit betartok, meg ugye hát van a könyvelőirodám, és nyilván nem megyek oda olyan ruhába, ahol ki van a mellem. Az egy nyaraláshoz mondjuk még elmegy, ahol amikor elmegyek, és egy kicsit szabadabb tudok lenni én is, illetve akkor felvehet az ember olyan ruhákat is, amit a hétköznapokban nem. Tehát vannak extravagáns ruháim, szeretem az extravagáns dolgokat, nem az egyszerűeket, ez természetes, hiszen láttátok is, de vannak olyan alkalmak, amikor megkívánja az alkalom, hogy ugye olyan ruhát vegyek föl, nagyon sokszor járok kosztümbe, de itt, amikor itt vagyok és a háttérből dolgozom, akkor általában sportosan öltözködöm. Meg hát amikor a kisunokáimmal vagyok, és megyünk mondjuk az állatkertbe, vagy a játszótérre, akkor nyilván egy sportos szerelés dukál. Na, és akkor még sokan kérdeztétek, hogy meséljek az iskoláimról. Hát én egész egész életemben, bocsánat, egy kicsit nem tudom most mikorán van jól fogalmazni, tehát az eddigi életemben élethosszig tartó tanulásban van az ember, ahhoz, hogy jól végezze a munkáját, ahhoz ugye élethosszig tartó tanulásra van szükség, főleg ugye az én szakmámban, mert könyvelek, és a könyveléshez ugye folyamatosan toppon kell lenni a változó adójogszabályokkal kapcsolatosan. Hát ezért is képzem magam. Itt a mérlegképes könyv, ugye elvégeztem a Közgazdaságtudományi Egyetemet, utána a mérlegképes könyvelőit, mert akkor még annó nem úgy volt, mint most. A lányom is, aki számvitelből szigorlatozott, megkapta automatikusan a mérlegképes könyvelői bizonyítványt is, hanem ugye nekünk még külön kellett mérlegképes könyvelői tanfolyamra járni, és azt is elvégezni. Én ezt a könyvvizsgálói kamara által indított tanfolyamon végeztem el, utána pedig beiratkoztam az adótanácsadói tanfolyamra, adószakértői tanfolyamra, és ezeket minden végeztem, mert ugye nekem apukám azt mondta, aki mindenhez ért, a semmihez, hát pedig én a kettős énemből kifolyólag, ugye az egyik oldalam ez a komolyabb, a másik meg egy bohókásabb, ugye ebből látszik a ruháknak a szeretetéből is, illetve elég jó kézügyességgel rendelkezem, ugye a nagymamám, ahogy már meséltem nektek, Róza mama varrónő volt, ő is szabás minta nélkül szabott vart, és mindig minden tökéletes volt, hát én is ilyen vagyok, kemencét is épített vályokból, tapasztottunk, mindent csináltunk, tehát festettünk, hímeztünk, horgoltunk, egyedül csipkét verni nem tanultam meg, azt viszont az én apai nagyapám, képzeljétek el, nem a nagymamám, a nagyapám, ő olyan csipke ájterítőket készített, tehát ezt az egyet nem tanultam meg, mert mindig is egy ilyen a mai szóhasználattal élve hiperaktív gyerek voltam, csak akkor még ezt nem tudták, ugye a tudomány szerint, mert akkor még nem volt ilyen fejlett az orvostudomány se természetesen, mint ahogy a social media, hát hol volt még social media, nem, hogy még színes tévé se volt, mert ugye
a nagymamám még ott laktak a Kunmadarason az orosz laktanya mellett, és emlékszem rá, hogy amikor megvették az első színes tévét, akkora volt, mint egy nagy kanapé, vagy egy nagy szekrény, és akkor azt betették, és akkor oda járt az egész utca a nagymamámékhoz tévézni, mert hát milyen csoda volt az, hogy színek voltak a tévén, nem csak fekete-fehér. Na most jól elkanyarodtam, de mindegy is, tehát a adótanácsadó és adószakértő iskola után, ugye én vezetek egy könyvelőirodát, és akkor könyvelek és adótanácsadó, és akkor mellette levelezőn, munka mellett elvégeztem még a jogi egyetemet is Miskolcon. A fiam Győrbe járt nappalira, én meg Miskolcra levelezőre, úgyhogy az ország két végébe, de mindegy is elvégeztük ezt az egyetemet, és utána még mindenféle tanfolyamokat elvégeztem, kereskedőboltvezető, ugye, hogy tudja kereskedelmi egységet is üzemeltetni, meg nagyon sok minden ilyen kis mellékvágányon, ugye szeretek sportolni, elvégeztem a speed racing oktatóit, van ilyen végzettségem is, aztán egy időben az Arena Plazába a Peak Gymbe ott tartottam spinning órákat, ilyen zenére bicikliztünk, de aztán már, hát ugye egyre kevésbé bírom, tehát már elfáradok, akkor heti 5-ször jártam edzeni, most már 5 hetente egyszer, vagy még annyi szó se, de mindegy, majd vissza kellene térnem egy kicsit edzeni, hogy formába hozzam magam, mert most ugye azért a télen jó feltömegeltem, úgyhogy magamra szedtem egy jó pár kilót, de nem baj, majd mindegy, én úgy vagyok vele, hogy én így jól érzem magam, amíg nem fáj a derekam, mert nem nehéz, amit hordozok magamon, addig jó ez így, nem? Tehát akinek nem tetszik, az ne nézzen rám, mindig soha nem tudunk megfelelni mindenkinek, de megmondom nektek őszintén, nem is akarok már. Belefáradtam ebbe, azért is nem tiltottam le most már a komment szekciót se, és köszönöm nektek azt a cunami szeretet áradatot, amit rám zúdítottatok, tehát azért nagyon sokan szerettek, és ez engem boldogát tesz idézőjelbe, bár nagyon szeretnek a gyerekeim is, az unokáim is, és ez a legfontosabb a világon, illetve ne felejtsük el a férjemet se, elsősorban ő, aki mindig mellettem már mindenbe támogat, mindenbe segít, minden gondolatomat nézi, minden kívánságomat teljesíti idézőjelbe, igen, úgyhogy én boldog vagyok, kiegyensúlyozott vagyok, én békében vagyok önmagammal. Ezért van az, hogy ugye elmondtam ezt a jogszabályi hátterét annak, hogyha internetes bántalmazásban van részletek, akkor van erre igazán mód, tehát meg lehet ezt állítani. Nem kell hagyni, hogy az embert a sárba tiporják, mikor meg sem érdemli. Tehát azért mondtam a múltkor is, hogy nagyon sokan nem is ismertek. Aki ismer engem személyesen, az tudja, hogy milyen ember vagyok, a családom tudja, hogy milyen ember vagyok. Nem hiszem, hogy megérdemelném akár én, akár te, akár bármelyikőtök azt, hogy egy idegen név nélkül, arc nélkül a sárba tiporjon. Nincs ennek semmi értelme. Attól te boldogabb leszel, hogy mondjuk valakire oda kommentelsz, hogy milyen öreg, milyen ráncos. Én azt kívánom mindenkinek, hogy ennyi évesen, mint amennyi én vagyok 60-on túl, legyen ilyen állapotban, legyen egészséges, legyen jó formában. Tehát a legfontosabb ugye az egészség. Oda kell figyelni az egészségünkre. Bár nem tudok most annyit sportolni, mert nagyon sok a munkám ahhoz, hogy nektek ezeket a videókat tudjam prezentálni, nagyon-nagyon sok háttérmunkával jár. Van, akinek fogalma sincs arról, ugye, hogy meghozok egy kollekciót, mire mindent fölveszek, megcsinálom róla a videót, feltöltöm a webáruházba, megosztom annak a linkjét, hogy egy terméknek a feltétele fél órát is igénybe vesz. Tehát én csak azt tudom kívánni mindenkinek, hogy gondolkodjon el azon, és ne bántsuk a másikat. Nincs annak semmi értelme, drágáim. Azzal nekem nem lesz jobb, én soha nem bántok senkit, engem nem érdekel, hogy ki mit csinál. Ha esetleg feldob egy TikTok videó egy olyat, aki ugyanilyen kereskedelemmel, ruhakereskedéssel foglalkozik, mint én, ha az első pillantása, hogy megragadja a figyelmemet, akkor megnézem, mert lehet, hogy akkor talán valamit jobban csinál, mint én, mert mindenkinél van szebb, mindenkinél van jobb, mindenkinél van fiatalabb, higgyétek el. De ha meg vagy önmagaddal békülve, akkor nincs semmi baj. Na, szóval egyelőre ennyi, majd folytatom. Ezt a podcastet a YouTube csatornámon tudjátok majd megnézni. Fölteszem a YouTube csatornámra, iratkozzatok fel, ingyenes, nem fizetős, és tegyetek fel bátran kérdéseket, szívesen válaszolok mindenre, jó? Millió puszi nektek, sziasztok!